Kalocsai Sárköz vidékének legnagyobb tradícióval rendelkező eseménye a hajósi borünnep, valóságos népünnepé. A hajósi pincefalu 1200 pésházával országos és európai viszonylatban is különleges. Az egész évben csendes és nyugalmas pincefalu a borünnepe idejére megtelik élettel. A Szent Orbán tiszteletére rendezett ünnepség megszólít minden lakost, a sváb hagyományokat tisztelő embereket, valamint országos szinten a helyi kultúra és a helyi borok szerelmeseit. Idén is több napig tartott a mulatság, de nézzük sorban. Pénteken szakmai konferenciára várták az érdeklődőket, majd szombaton a nagy színpadon a borlovagok avatásával és az Orbán szobor locsolásával folytatódott a program. Nagy volt az érdeklődés a Bábszínházas sátor előtt is, ahol a kicsik többek között Vitéz László kalandjait láthatták. Azért is jöttünk, mert és nagy örömmel, mert tényleg egy csodálatos helyszínen dolgozhatunk, és olyan programot szerettünk volna hozni, ami egy picit más, mint az eddigiek, mert az országban rengeteg fesztivál van, rengeteg előadó van, akik fellépnek ezeken a fesztiválokon, és mi egy kicsit mást akartunk, más előadókat, más hangulatot, más élményt nyújtani. Ebben változott meg talán az eddigiektől leginkább, hogy több gyerekrendezvényt hoztunk, nem a gyereknapra való tekintettel, bár ez így nyilván egybeesik, hanem ez eredeti szándék volt, hogy bábszínházakat hozzunk, olyan zenei előadókat, kis előadókat, akik egy ilyen kis mikroklímában életképesek és nem a nagy színpadon. Most valóban sokkal családközpontú volt a program kínálat, és az árusok sem hiányozhattak bőséges portékáikkal a rendezvényről. Családok azok egy ilyen fesztiválon mindig egy kicsit háttérbe szorultak, inkább a fiataloknak voltak programok, inkább olyan programok voltak, amik bulisak, és arról szóltak, hogy minél több bort igyunk, minél jobb kedvünk legyen. Most ezen egy picit szerettünk volna változtatni, én remélem, hogy ez sikerült. Hajós lakossága ilyenkor szinte kiköltözik a pincefaluba, hogy porraikkal a 300 éve ide érkezett első szőlőtermesztők mai leszármazottjaira, távolabbról érkezőkkel együtt köszöntsék a borászok védőszentjét.